Gondoltál már arra, hogy olyan játékkal játsz, ami szép, viszont nincs semmi értelme? Mert a Seasons After Fall pont nem ilyen. Szép és van egy kevés értelme, bár őszintén szóval nem túl sok. Még mielőtt széttöritek a billentyűzeteket a hátamon, el kell, hogy mondjam, meglepően élveztem ezt a játékot. Olyan kis aranyos. Nézzétek a rókát, hogy rohangál, meg kapaszkodik fel a falra. Hát nem, cuki. Itt meg épp nyárból csinál telet. Ez a gimmick. Egyébként, hogy tudunk évszakot változtatni, ha akarjuk, esik az eső, fúj a szél és húzik zigzig. Persze ez nem vele született adottságunk, hanem meg kell ezeket a képességeket szerezni. Viszont amint megvan egy új, onnantól kezdve használhatjuk is bármikor. A különböző évszakok különböző hatással vannak a környezetre. Tavasszal sok eső esik, így a gejzérek magasabbra lövelnek, míg ősszel például fúj a szél és kinyílnak a gombák. Télen befagy a víz, na meg a gejzír, nyáron pedig a virágok nyílnak. Ezek mind így vagy úgy, de segítenek a platformerkedésünkben. Ez azért is kardinális kérdés számunkra, mert az időt 90%-át, amit a Seasons After Fall-ra fordítasz, rohangálással fogod kitölteni. Ez tulajdonképpen úgy néz ki, hogy össze-vissza kell mennünk, hogy a sztorit tovább vihessük A pontból B-be, majd C-be, majd D-n át F-be, aztán limesszen tart a végtelenig és vissza ilyen kizuló floppy diskhez. Hogy utána megint elmenjünk A-ba, majd B-be, aztán D és K tovább a 4-es platformon át egészen Irkutskig. Amint az előző snitből hallható volt, a játék fő mozgatórugója az, hogy bizonyos pontokra eljussunk. És mint minden játéknál, itt is akadnak akadályok, legfőképp minimális logikaiakat kell elképzelni. Természetesen ezek egészen könnyen abszolválhatóak a már meglévő képességünkkel. Ha nem így lenne, a játék nem vezetne oda. Ugyanis olyan a nehézségi íve, hogy sosem túl nehéz. Sosem rak le egy olyan szituációba, amit ne tudnál megoldani. Igazából konkrétan szegény rókán ki sem tud nyívfanni, ha meg mégis lezolnánk valahonnan, ahonnan nem kéne, nem büntet a rendszer, visszapakol valahova közelre, hogy semmi gond, kettes átment. Elviseltem volna, ha egy kicsit nehezebb is, de ő se kavics, nem lett rosszabb a játék attól, hogy nem túl nehéz. Már sokszor hangoztattam, és most is megteszem a videóim egyik neuralgikus pontját, egészen konkrétan azt, hogy mennyire lenne kedve leülni az embernek egy lezombolt aggyal játszani a játékkal. És arra jöttem rá, hogy a Seasons After Fall is a zen játékok körébe tartozik. Itt nem ugrálnak az idegeinken, nem vagyunk világmegváltó döntéshozás elé állítva, nem lő senki senkire, szimplán csak ott vagyunk egy erdőben, egy rókával, és futkosunk körbe-körbe. Persze, amikor már harmadszor rontunk el egy ugrást, az kicsit bosszantó tud lenni, de nem hozzávágom az ellenfelemhez a kontrollert, mert belőtte a hetedik gólt is FIFA-ban, bosszantó. Nem, épp ellenkezőleg, ennél nyugisabb játékkal kevésen játszottam. Természetesen egy sztori alá van kenve az egésznek, hogy kapjon is értelmet, de ebből az égvilágon semmit nem szeretnék lelőni. Legyen inkább elég annyi, hogy mindig megkapjuk az okot, hogy hova menjünk, és hogy ott mit csináljunk, na meg hogy miért. A szinkron színészek előtt pedig egyszerűen le a kalappal. A seed? You? Don't make me laugh. What gave you that idea? You may look like one, but you aren't a fox either. Az egészhez pedig egy olyan látványvilágot lapátoltak össze, ami igazán negyedi, főleg a mostanság is még annyira elterjedt valóság szürke barna színvilággal szembeállítva. Nem fotorealisztikus, sőt inkább egy festményre emlékeztet. De most komolyan, nézzétek meg, hogy mozog ez a medve. Vegyétek észre, hogy tulajdonképpen a szeme micsoda. Hogyan lett ez megrajzolva, megfestve. Ez a stílus irányzat meglepően sokat adott az atmoszféra kialakításához, de ami még ennél is jobban tarkon vert béklapáttal, az a zene. Segít ellazítani, és valahogy pont beleélik abba, amiről ez a játék szól. Rohangálni egy erdőben egy rókával. Hallgassatok bele! Na de, mint bármi széles a világon, ez a játék sem tökéletes. Egészen konkrétan két bajom van vele, ebből az egyik, hogy az ugrásgomb megnyomása után kicsit megkésve ugrok. Nem rossz, de órák játéka után sem sikerült ehhez teljes mértékben hozzászoknom. Persze nem jár érte 5 perc főbelövés, de egy olyan játéknál, ahol a játék harmadát azt teszi ki, hogy ugrasz, illene, hogy az ugrással semmi probléma ne legyen. A másik pedig az, amikor lerakod a kontrollert és elmész aludni, aztán másnap vagy harmadnap veszed fel megint. Megtartja a játék, hogy hol voltál, ugyanaz a célod, ugyanazt kell csinálnod, de mi csodát is? Tulajdonképpen balra kéne menni, vagy jobbra is, ahova megyek, ott voltam már? Egy szóval, eltévedsz. Nem tudod sem azt, hogy hol vagy, sem azt, hogy merre tartasz, vagy hogy amerre mész, arra kell lemenned még, mert nem emlékszik az ember, hogy pontosan mit is kéne csinálni. Emiatt pedig egy nagy fekete pontot kap a Seasons After Fall, mert bár nem észveszejtően nagy a játéktér, de
pont elég időt el tud vesztegetni az ember, mire rájön, hogy rossz irányba ment, hogy utána inkább letegye a lantot és próbálkozzon máskor. Velem ez többször is előfordult. Persze szomorú az egészben, hogy amikor legközelebb ültem vissza, akkor se tudtam semmit. Mindezért összesen 15 eurót kell leraknunk az asztalra Steamen, cserébe kapunk egy kb. 10 órás játékot, amihez bármikor, amikor épp nincs arra szükségünk, hogy lehenteljünk egy csorda lokusztot, le tudunk ülni, és nyugiban, ellazulva tudunk játszani. Na sziasztok!